Majd szólok, hogyha pörög forog, ne aggódjál még, addig nyugodtan. Táncoljál meg minden túró. Na mehet. Gondoltam. Sziasztok, én István vagyok, ez pedig itt a Motopanda, és ez itt... Ő az István. Én vagyok az István, ez meg itt a Voge, vagy Voge, vagy Voge, vagy mondjátok, ahogy akarjátok, SR, ide kamerázzá, SR 450X, és ez a motor volt az Eidsman. Ez konkrétan nem egy ilyen, hanem ez a motor volt az Eidsman, és most itt van Magyarországon ez a motor, és jövő héten nálam először az országban lesz ennek a motornak a tesztje. Még elérhető példány nincs is belőle, ez a kiállítási darab, de tesztelni fogjuk, megnézzük, hogy sikerül. Állítólag sokkal jobban megy, mint a 368-as Zontás, hát ezt majd vagy megszáfoljuk, vagy megerősítjük. Jó, de ez a matematikai egyenlet, ez mi? Ez a 450-szer mennyi? Nem tudom, ez egy ismeretlenes. Ez 450-szer 0 az 0? Annyi. Az van baj. Na jól van. Ciao, Matematikusan.